Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tudhattunk meg a szeretett személyről, mi van vele most. Történt-e nála valami változás, ment-e valamilyen irányba, benne végbe valami a lelkében, a szívében, a gondolataiban, akar-e hozzátok közeledni, szóval valami ilyesmit kérdezünk most meg. Úgyhogy először lássuk azt, hogy mi van vele, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi életéről, szituációjáról, mi az, amit most erről a szeretett személyről tudnunk kellene. Erre kérnek szépen, és lássuk. Azt érzem, hogy ő úgy éli meg most a jelen pillanatot, vagy a jelenlegi időszakát, hogy minden elveszett, mindennek vége, minden oda van, és hogy a sors az őt állandóan rángatja, és olyan, mintha úgy élné meg, hogy ő neki nincs más útja, mint hogy visszatérjen újra és újra a gyökereihez, a családjához, oda, ahova ő tartozik. De megkérdezzük, hogy miért vannak benne ilyen, vagy miért ilyen most az ő hozzáállása az élethez. A veszteségre kérnék szépen, hogy miért van ő így, mi okozza ezt nála. És az utazásra is kérnék szépen. Olyan, mintha ő megpróbált volna egy új szakaszt indítani, mivel ő úgy gondolta, hogy hogyha újra kezdeni, vagy egy új, más szinten kezdeni veled a kapcsolatot, akkor az jó lenne neki, de mégis olyan, mintha ő most ezt így erről letett volna. Mert történhetett vele valami, amitől ő ismét magába zuhant, valami olyan váratlan esemény, amire ő nem számított, és úgy gondolja, hogy az élet közbeszólt, hogy a sors közbeszólt, és ő nem teheti meg azt, hogy ő feléd megy, hanem ő neki az a legjobb, ha ő visszahúzódik az ő kis vackába, oda, ahol eddigi életét élte. És ez most lehet egy fizikai hely, jelenthet ez a ház egy fizikai helyet, ahol ő eddig élte az életét, jelenthet egy családot, jelenthet egy környezetet, de jelentheti az ő lelki világát is. Tehát, hogy ez itt jelenthet egy olyan új nyitást is, hogy amikor ő a lelkében egy új szintet, egy új síkot ér el, amikor ő úgy gondolja, hogy ő képes változtatni az életén, és valami történik, ami őt elbizonytalanítja, és magába roskad, és újra azt mondja, hogy nekem nem lesz jó ez az új dolog, hanem jobb, hogyha visszatérek ide az én régi megszokott helyemre. És akkor ebből most arra érzek utalást, hogy nagyon sokan vagytok, hogy például amikor megnézitek ezt a videót, azt hiszitek, hogy egy-egy mondat azt jelenti, hogy hát, tudom én, mint ahogy ő is itt van, hogy ő elindulna egy úton, és történik valami, és abból mindjárt azt veszitek, hogy nektek nem az az út, hanem menjetek vissza oda, ahonnan jöttetek, ahhoz a kapcsolathoz, aki egyébként rossz volt például. Ez lehet ő is ebben a helyzetben, tehát azért mondom, hogy rátok is, meg rá is ez igaz lehet, hogy most nem tudom, hogy kinek szól ez, de
Tehát, hogy gyakran egy eseményt, egy váratlan dolgot nem biztos, hogy jól értelmezzük. És egy ilyen eseményből nem szabad arra következtetnünk, hogy annak ilyen jelentősége van. Általában például az asztrológiában is azt mondják, hogy egy esemény akkor alátámasztott, akkor bizonyított, hogyha 3-szor ismétlődik. Tehát, hogyha 3 különböző váratlan dolog is azt igazolja, javasolnám most itt ennek a személynek, hogyha 3 különböző dolog is azt igazolja, hogy ez az új nyitás neki nem az, amire szüksége van, na akkor azt mondom, hogy álljon meg, ne menjen vissza. Az biztosan nem akarják, hogy ő ide visszamenjen, mert az életünknek nem az a feladata, hogy visszafele hátráljunk, hanem az a feladatunk, hogy felismerjük, hogy adott pillanatban mi az, ami nekünk dolgunk lenne, és biztosan nem a visszahátrálás. Tehát a visszahátrálás az nem az életfeladatok sorába tartozik, az a megalkuvás, a meghunyászkodás, a megfutamodásnak a jele, és az életünknek nem ez a célja, hogy megalkudjunk, megfutamodjunk. Sőt, még a megalázkodás sem. Az alázat az igen, de a megalázkodás nem. Tehát itt most ezt úgy értelmezte, valószínűleg egy olyan eseményt, amit most elmondtam, hogy ő neki nem az az út van megírva, hanem menjen csak ő vissza oda az odujába, ahonnan jött. És mondom, ez lehet fizikai odú, de lehet lelki barlang is, ahol ő elbújik a valós problémák elől. Na, szóval így látom most az ő jelenlegi helyzetét, és akkor megnézzük azt, hogy mit gondol rólad. Mert azt láttuk, hogy megjelentél, láttuk, hogy egyes esetekben fizikailag is próbált egy új szakaszt indítani, más esetekben csak gondolatban indított el magában, és mindjárt meg is hátrált. De akkor nézzük, hogy ez a szeretett személy mit gondol rólad. Mit gondol veled kapcsolatban ez a szeretett személy? Erre vagyunk most kíváncsiak, hogy ő mit gondol veled kapcsolatban a nézővel. Ez a szeretett személy mit gondol? Mit gondol? Mintha mondott volna neked olyat, hogy amit most ő neki meg kell változtatnia, és emiatt ő nem érzi jól magát, sőt, kifejezetten dühös magára azért, amiért ezt meg kell változtatnia, vagy azért, mert mondott valamit. De lehet, hogy ez a változtatási kényszer, ez egyfajta reményt is hordoz benne, de ugyanakkor meg bizonytalanságot is. És akkor megnézzük, ugye ezt láttuk, hogy kiesett ez a lap, és megnézzük, hogy akkor mit akartak még így hozzá közölni. Igen. Tehát ott esett ki a reménynél, tehát, hogy ez a változtatás, amit ő mondott, lehet, hogy egy találkozásra vonatkozott, egyfajta ígéret, vagy egy következő találkozásra vonatkozó ígéretszerűség, vagy megállapodás az, ami miatt veled kapcsolatban szorongást él meg. Ugyanakkor ez olyan, mintha reményteljes várakozás is lenne, hogy de jó lenne, hogyha tényleg meg lenne, mert olyan jó veled lenni. Szóval valami ilyesmi érzést érzékelek ebből, ahogyan ezt le tudom fordítani. Még akkor is, hogyha bizonytalan, hogy ez most igaz ez az érzés, de ő benne egy valami ilyen kettősség van, hogy
Dühös azért, hogy ő megígérte mondjuk azt, hogy lesz közöttetek találkozás. Dühös azért, hogy ilyen valamire, vagy ilyen beszélgetés, vagy ilyen ígéret, vagy ilyen megállapodás jött létre köztetek. Ugyanakkor pedig mélységes mély reménnyel tölti el az, hogy ezt megélheti újra, még akkor is, hogyha nem tudja, hogy pillanatnyilag, hogy ezt be tudja-e tartani, ezt az ígéretét. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a bosszúság. Mit jelent itt ez a bosszúság? Most volt ígéret, vagy mi miatt bosszús ő veled kapcsolatosan? Hát nem veled kapcsolatos, már úgy értem, hogy nem te okozod azt a bosszúságot, hanem egy harmadik tényező, és már mondtam, hogy itt az én ilyenfajta olvasásban ezt én nem mondanám párnak, társnak, szülőnek, hanem sokkal inkább tényezőnek mondanám, így az özvegyasszonyt, mint harmadik tényezőt, aki útban van az ő, vagy megakadályozhatja az ő ígéretét, és emiatt fő a feje, hogy hogyan oldja meg, mert így ebből nekem egy az egybe az jön, hogy ez a személy vagy körülmény, ez hát nem támogatja a ti kapcsolatotokat. És akkor kérnék szépen még itt a halálra, hogy mit tudhatunk meg, hogy mi változik itt. Mi az, ami ilyen nagy változás megy benne végbe. Én ebből most azt érzékelem, hogy neki ezen a hullámhegyen, hullámvölgyön keresztül kell menni. Ez olyan, mint hogyha ez a érzelmi válság, amiben ő most van, ez az élet feladatának a része lenne. Mint hogyha ez számára így ki lenne jelölve, sorsszerűen meg lenne írva, hogy neki ezt hogy meg kell járni a poklot és a mennyországot is, tehát a szerencse és a szerencsétlenség, az itt nekem most ilyen nagy kilengést jelez. Tehát, hogy ő neki ez a változás, ez ezt jelenti, hogy ő fenn is van, lenn is van, és ezt ő végig kell csinálja. Úgymond ez a lélek fejlődésének az egyik kelléke. Tehát a fájdalom megélés, alapvetően amikor a lelkünk fejlődik, az a jó életszakaszban az nem szokott, nagyon ritkán fordul elő. A fájdalomtól vagyunk hajlandók a lelkünk felé fordulni, és itt most azt látom, hogy amikor fönt van, akkor megmutatják neki a boldogságot, amit el lehet érni, és utána letaszítják a mélybe, a pokolra, hogy a fájdalom által akarja magát felküzdeni vissza ide. És valahogy valami ilyesmit érzek én ebben a változásban, és ebben az egész veled kapcsolatos gondolatmenetében, bár ezt ő nem így éli meg, hogy ő neki ezt most az ő lélek fejlődését szolgálja, de valójában az események kapcsán ő ezt éli meg, és aminek ez a célja, és ez nem mondom, hogy egy hét alatt végbe fog menni, hanem ez egy hosszabb távú folyamatnak a pillanatnyi kivetülése. És akkor megkérdezzük még, hogy miért bizonytalan, tehát a bíróra kérnék szépen. Lehetséges, hogy ő eddig a kapcsolatokat úgy élte meg, hogy azok a kapcsolatok sosem működtek jól.
hogy azok a kapcsolatok állandóan vagy megszakadtak, vagy ha nem válással végződött, akkor legalábbis mindig rossz irányba, betegségbe torkollottak, aminek gyakran volt az az oka, hogy nem volt ott őszintesség, hogy nem volt tisztán kimondva a dolgok, hogy el lettek hallgatva valóságok, igazságok, el lettek ferdítve. Időnként előfordulhatott másik ilyen hármas kapcsolat is, ami nem volt felvállalva, és ez a másik hármas kapcsolat, tehát egy másik személy részéről is jelenthetett, vagy jelen lehetett. Például, ha neki társa van, akkor annak a részéről is. Tehát itt általában véve a kapcsolatokról gondolom én, hogy az ő fejében, a gondolataiban általában véve a párkapcsolatról ez a vélemény, hogy egy párkapcsolat az megbetegszik, az hazugságok vannak, ott megcsalják egymást, ott szomorúság van, és még ha van is valódi érzelem, tiszta érzelem, szeretetérzés, az is fájdalmakkal jár, mert nem lehet megélni. Tehát itt most én úgy gondolom, hogy amikor rád gondol, akkor ezt mind számba veszi. Számba veszi azt, hogy ő micsoda hullámhegyet és hullámvölgyet ér meg, hogy van egy olyan tényező, ami őt megakadályozza abban, hogy esetleg megtartsa a neked tett ígéretét, pedig ő nagyon reménykedne benne, ugyanakkor amiatt is bizonytalan, hogy van-e értelme így veled, vagy téged ebben ezzel hitegetni egy ilyen kapcsolattal, amikor ő úgy gondol egy párkapcsolatra, hogy az sosem jó, az sosem őszinte, ott mindig valami felbukkan, ott valaki mindig hazudik, és egyébként is nincs értelme, mert csak fájdalom van, és nincsen őszinte tiszta szeretet. És így nekem ez a sor, ez ezt mutatja, hogy ő így él, így gondolkodik egy párkapcsolatról általában, és ezt te juttatod az eszébe. Nos, akkor megnézzük, hogy mit gondol, pontosabban mit érez irántad ez a szeretett személy. Erre vagyok kíváncsi, hogy mit érez irántad ez a szeretett személy, mit érez ő most irántad, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzések vannak benne, mit érez. Lehetséges, hogy egyes esetekben azt érzi, hogy ha téged bevállalna, akkor neki le kellene mondania vagyonról, anyagiakról, pénzről, tehát valami olyan áldozatot kellene meghozni, ami kifejezetten az anyagi világban értéknek számít. Azt is jelentheti, hogy ez a harmadik tényező, amit mondtam, hogy az ő érzéseiben, mint a múlthoz kapcsolódó érzés jelenik meg. Tehát ott az előbb már mondtam, hogy ez lehet személy, de lehet bármilyen körülmény is, és itt például, és arról is le kellene neki mondania, és itt például arra is gondolhatok, hogy amikor ő ezt a lapot látom, hogy ő például más vallású, és ahhoz, hogy ti veled, vagy te veled lehessen, vagy ti együtt lehessetek, ahhoz ő neki ezen a eltökéltségén, elkötelezettségén változtatnia kellene. Tehát, hogy anélkül ő nem tudna veled lenni, hogy azon változtasson. És ez is félelemmel töltheti el. Tehát mivel teljesen más társadalmi közegből érkeznétek, ahhoz, hogy ti együtt lehessetek,
ezért nagy áldozatodnak érzi, amit ő neki hozni kellene, és ez nagy félelemmel is tölti el. Na de nézzük, hogy mit jelent itt a féltékenység. A féltékenység mit jelent? És a tolvaj, arra is kérnék szépen. Hát igen. Tehát az, hogy ha csak ilyen felszínes kapcsolat van köztetek, hogy időnként találkozunk, egyébként pedig nem akarunk elköteleződni egymás felé, az őt is elszomorítja, és téged is. Ugyanakkor pedig nem látja sok esélyét annak, hogy egy valóban elkötelezett kapcsolat az megvalósuljon köztetek. És lehetséges, hogy ez ezzel összefüggésben van, hogy ő neki olyan áldozatot kellene hozni, amit ő nem biztos, hogy meg akar hozni. És akkor özvegyasszonyra kérnék szépen. Ez a menekülős, nem akarok szembenézni a sorsommal, és inkább behazudok magamnak bármit, mert így kényelmesebb nekem, így elviselhetőbb, inkább így mondom, nem a kényelmes szót használnám, hanem inkább így elviselhetőbb, és az ajándékra is kérnék szépen. Egyes esetekben lehetséges az, hogy mivel nem vagytok együtt, vagy amióta nem vagytok együtt, azóta a kommunikáció is kicsit akadozik köztetek, és nehezebben tudja elmondani azt, hogy ő mit érez. De mindenképpen a veled kapcsolatos érzéseiben ez a nagyon nagy ellentmondás, amit az egész kirakásban látok, ez nyilvánul meg. Tehát, hogy ő nem mer szembenézni magával, illetve nem meri meghozni ezt az áldozatot, még nem. Valahogy most ezt mondtam, hogy még nem. Én inkább azért gondolom, hogy ezért mondtam, mert hogy lehetséges, hogy neki ez a feladata, hogy majd egyszer meg kell hozni hasonló áldozatot, de most még nem tart itt. Nos, akkor megnézzük azt, hogy mire számíthatsz te tőle a következő néhány napban, legfeljebb egy hétben. Számíthatsz-e tőle valamibe? Mire számíthatsz tőle? A következő néhány napban mi az, amire a néző számíthat ettől a szeretett személytől? Mit várhat? Mi fog? Fog-e valamit tenni? Érdekes. Tehát megint ott van középpontban az a harmadik körülmény, aki nagy szerepet játszik abban, hogy ti beszélhettek-e egyáltalán, hogy lehetséges-e köztetek kommunikáció, de abban is nagy szerepe van, hogy ennek a szeretett személynek a vele, vagy a harmadik tényezőhöz kapcsolódó reményei, vágyai, azok változóban vannak, méghozzá gyökeres változás látszik, és lássuk, hogy akkor mit mutat itt az üzenet. Hát nagyon nagy akadályok vannak itt az üzenet
váltás kapcsán is, tehát hogy ti egyáltalán kommunikáljatok egymással, ott is jelentős akadályok mutatkoznak, és akkor az özvegyasszonyra is kérnék szépen, hogy milyen akadályok mutatkoznak, hogy mi ez az akadály, az özvegyasszonyra kérnék szépen. Nem tudja, hogy elmer-e mondani az igazat, vagy hazudjon az akadályokat tekintve, hogy mennyire lehet veled őszinte. Na, ez is legalább már valami, hogy egyáltalán gondolkodik rajta. És a halálra is kérnék szépen, hogy ez milyen változást jelöl. Igen, az előbb már kijött egyszer az, hogy itt azért úgy látszik, hogy égi beavatkozás is van néhány esetben, néhány nézőnél azért nem teljesen csak a hagyományos földi szerelem, hanem akár egy ilyen karmikus lecke is lejátszódik itt ebben a kapcsolatban, ahol meg kell tapasztalnia neki, vagy mindkét félnek azt, hogy ez egy szomorú kapcsolat, sok szomorúsággal járó kapcsolat, ahol a türelem tanulása az rendkívül fontos. Na de a türelmet nehogy úgy értelmezzétek, hogy a belerúgást, vagy a figyelmen kívül hagyást kell tolerálni éveken keresztül, tehát nem erre vonatkozik a türelem, nem azzal kell türelmesnek lenni, hogyha még ráutalással sem fejezi ki a másik személy azt, hogy ő valóban szeret titeket, és akkor ti ennek ellenére türelmesen vártok, hogy na majd egyszer ráébred, eltelhet 10 év úgy, hogy sosem fog ráébredni, ha ő az első fél évben ezt nem mutatja ki nektek, hogy ő oda van értetek, és ez szó szerint ezt, hogy oda van értetek, és nem biztos, hogy kimondja a bűvös szót, amire minden nő vágyik, hanem nem mutatja ki azt, hogy ti mennyire fontosak vagytok, akkor utána ott nincsen esély arra, hogy 3 év múlva vagy 5 év múlva ez úgy ki fog egyszer belőle törni. Illetve ha van is esély, akkor nem segíti elő a ti lényetek. És ezt nehéz elhinni, de sokkal inkább hátráltatjátok ilyenkor a másik szemét, hogyha ő nem hajlandó változtatni a ti kedvetekért, mert ő neki nem is ti értetek kell változtatni, hanem magáért, és ha ő kész van, ő csak akkor tud jönni, és nektek nem, senkinek nem dolga, és nincs is lehetősége arra, hogy megmentse a másikat. Mindenki csak magát tudja megmenteni, és csak akkor, hogyha egy másik személy ösztönzi őt erre. És én itt ezt látom, hogy ő ebben az átalakulási fázisban van, ahol a sorsnak a közbeavatkozása nagyon fontos, és türelemtanulás. Még akkor is, hogyha ez fájdalommal, szomorúsággal és időnként sok sírással is jár. De ami jó, az az, hogy biztosan ott lesztek a gondolatában, ott lesztek a mindennapjaiban, még akkor is, ha esetleg nem is sír fel benneteket. És mondom, azok, akire ez valóban érvényes, ha nem vagytok benne biztosak, akkor kérlek inkább ne vegyetek ebből nem létező biztatást, mert ez akkor nem neketek szól. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek. Ha egyéni kivetést szeretnétek, vagy azt, hogy beszéljük meg, hogy most igazából rátok mi érvényes ebből, vagy a ti esetetekben mi az, ami valóban érvényes, mert nem vagytok benne biztosak, akkor is a lenti elérhetőségen megtaláltok. Nagyon hasznos lenne az, hogyha a saját
önismereteteket fejlesztenétek, az elengedés technikátokat, mert azzal mindenkit és mindent azzal lehet egyedül bevonzani. A vonzás törvénye, ha erről már hallottatok, az elengedés törvényével együtt érvényes, csak együtt. Tehát amíg mi akarunk valamit, az nem fog jönni, majd csak akkor, ha már képesek vagyunk lemondani róla, de erre esetleg kurzuson, amit a lenti elérhetőségen megtaláltuk, ott lehetséges, és mivel, hogy a hétvégén 1 éves születésnapját ünnepli a csatornám, ezért születésnapi akció keretében 30%-os kedvezményt kínálok mindenkinek, aki bármelyik kurzusra, ami a honlapon a hónap végéig, tehát március 2. felében, és a kódot, az akciós kuponkódot, azt is itt megtaláljátok. Szóval, ha valaki erre be szeretne nevezni, akkor nagyon szívesen látom, és nagyon szívesen segítek neki mindabban, hogy hogyan tudja magát jobban megerősíteni, és bevonzani az életébe a csodákat, mert azok jönnek. Csak megfelelő módon kell csinálni, és akkor jönnek. Mondom én, aki sokáig nem hittem magam sem benne, de már megtapasztaltam, úgyhogy szeretném továbbadni, mert az úgy jó, hogyha megosztjuk másokkal. Úgyhogy köszönöm szépen, ha itt vagytok és megnézitek a lájkot, a véleményt is, mindent köszönök, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!